Az olyan kultúrák vagy törzsek, amelyek nagy mértékben használják a testi elváltoztatásokat, a történelmi idők óta léteznek. Persze, ezek az elváltoztatások még a mai napig kedveltek bizonyos körökben, és még a legtöbb ilyen helyen az egyedi megjelenés csupán tetoválásban vagy piercingben merül ki, addig néhány kultúra nagyon durván mélyre vitte ezt a szokást. Sziasztok srácok, lányok, én Búzakalász vagyok, és a mai videóban bemutatom a 10 legfurcsább törzsi testátalakító kultúrát. Mielőtt belevágnánk a videóba, el szeretném mondani, hogy egyesek számára felkavaró képeket tartalmazhat. 10. Fogfeketítés és élezés. A Fülöp-szigeteki Mindaóban élő Bagobó törzs évszázadokkal ezelőtti hagyományát, a fogélezést és fogfeketítést még a mai napig gyakorolja. A törzs egyes tagjai egész modern életet élnek és próbálják kihagyni ezeket a módszereket, míg számos tag ugyanez a hagyomány szerint él. Amikor a tagok elérik a serdülőkorukat, egy rituáléban vesznek részt, amely során lereszelik a fogukat és egy botot adnak eléjük, amire minél jobban rá kell harapjanak. Megpróbálnak minél erősebben ráharapni, hiszen ennek a folyamatnak az a lényege, hogy minél jobban törjék össze fogukat, és csak az éles rész maradjon meg. Ezután pedig koromporral kenik be a megmaradt fogukat, amely idővel rászárad és fekete lesz. A folyamat alatt tilos folyadékot inni, ételt enni, sőt még azután is 24 órára. 9. Nyak meghosszabbítás. A nyak meghosszabbítás kultúrája megtalálható egyes afrikai és ázsiai törzseknél is. A legismertebb ilyen törzs, aki gyakorolja ezt az érdekes testelváltoztatást, a Kayan Lahvi törzs, ami Dél-Kelet-Ázsiában van, méghozzá Myanmarban. A törzs nő tagjai bronzgyűrűket húznak nyakukra már 5 éves koruk óta, amely ha netalán rosszul van feltéve, akár halállal is járhat. Idővel egyre több gyűrűt adnak a meglévőkhöz, ezzel eldeformálják csontjukat, ami azt az illúziót kelti, mintha hosszabb lenne a nyakuk. Ez a különös hagyomány nyugattól leírva Marco Polo által volt, aki körülbelül 1300 körül írta le. Ez a furcsa kinézet a törzsön belül a női szépségideálnak felel meg. Viszont a látszattal ellentétben nem megnyújtják a nyakukat, hanem lejjebb tolják a kulcsontjukat és a bordázatukat. Ez az elváltoztatás örökös, nem lehet többé visszacsinálni. Ha a gyűrűt valaki eltávolítatná, akkor eszméletlen fájdalmat élne át, ezért a legtöbb nő, aki változtatni szeretne ezen, nem is megy bele abba. 8. Ajaktányérok. Életed során biztos találkoztál már fültágítóval rendelkező emberkével. Viszont Afrika egyes törzseiben ezt egy kicsit tovább fejlesztették, hiszen nagy méretű, agyagból vagy fából készült tálszerűséget helyeznek be az alsó ajkukba. Afrikában ezt a módszert már Krisztus előtt 8700-ban használták, de ezen kívül élnek ehhez hasonló emberek Ecuadorban is. A murszi és szurma törzsek emberei használják az ajaktányérokat, amelyeket 6 vagy 12 hónappal helyezik be házasság előtt. És mivel Afrikáról beszélünk, ez kb. 15-18 évesen történik meg. Természetesen eleinte kisebb tányérszerűséget helyeznek be, idővel viszont egyre nagyobb méretűt hordanak. 7. Körülmetélés. A körülmetélés a külső, nemi szervek egészségügyi vagy vallási okok miatti részleges eltávolítását jelenti. Manapság nem gondolunk erre másképp, mint egy egyszerű orvosi beavatkozás. Éppen ezért nem szentelünk nagy figyelmet neki, sőt a legtöbb ország és nemzet már nem is gyakorolja ezt a módszert. Viszont a történelemben a legtöbb kultúrának és vallásnak nagyon sokat számított. Az egész körülmetélés gondolata Kelet-Afrikában kezdődött Krisztus előtt 3000 környékén, és a legtöbb törzsbe ez a szokás ott is maradt a mai napig. A beavatkozás nem sokkal születés után történik csecsemőkorban, és a zsidó vallás által lett elterjedve. 6. Újbegy amputálás. Az újbegy amputálást legelőször a jakuzákkal azonosíthatjuk. Ez azért van, mert az a japán bűnbanda szervezet ezzel a bizonyos módszerrel avatja be új tagjait. Viszont egy másik kevésbé ismert csoport, amely gyakorolja ugyanezt a beavatkozást, a dáni törzs, akik az indonéziai dzsungelek mélyén élnek. Ahányszor egy családtag elhuny, a női tagok kötelező módon levágják az újpercük felső részét, ezzel csonkot hagyva. A beavatkozást a törzs ikipalinak nevezi. Ez a bizonyos ikipali az elhunyt nyugtalan lelkét szimbolizálja, amely elhagyja a családot. Sajnos sokszor az elborultabb anyukák még a lány kisbabájuk ujját is lerágják, ezzel őket is bevonva a hagyományba.
Szerencsére az indonéz kormány betiltotta ezt a káros testelváltoztató módszert, viszont a törzset nem lehet leállítani, még számos nő tagja folytatja ezt a felszólítás és tiltás ellenére. 5. Lábkötözés. A lábkötözés egy Kínából eredő módszer, amelynek során körbekötözik olyan erősen egy nő lábfejét és lábujjait kislány korában, hogy az idővel teljesen eldeformálódik. Ha egy nő lába eképpen el lett kötözve és eredményül az úgynevezett lótusz lábat kapta, egy csodaszép nőnek lett elkönyvelve, hiszen akkoriban ez a lábfej valami szépségideálnak számított. Az a hír terjengett akkoriban, hogy a legtehetségesebb kínai balettezőknek is ilyen a lábfeje, és azért tudnak olyan jól teljesíteni. Tehát a lányoknak már 4 éves korukban az édesanyjuk elkezdte körbekötözni a lábfejüket. Általában télen kezdték a procedúrát, bekenték gyógynövényes kivonattal és állatvérrel a lábukat, azután minél hátrább vágták a körmöket és szorosan körbetekerték lábfejüket. Méghozzá olyan szinten, hogy magától eltörődött az összes lábujjuk, és ezt minden évben megismételték, tehát újra kötözték meg ilyenek. 4. Strucláb. A Doma, vagy más néven a Vadoma törzs egy Zimbabvéből származó csoport, amely az egyetlen csak gyűjtögető vadászó életmódot folytató törzsök közé tartozik Kenyamba környékén. A törzs a Zambezi folyó völgyében él és a Dema nyelvet beszélik, ez a listaellem a többitől egy kicsit kakuktojás, hiszen ebben a törzsben nem szándékosan csinálják a testelváltoztatást, hanem egy genetikai mutációt adnak át az utódokra. A törzs tagjainak nagy részének úgynevezett struclábfeje van, hiszen csak 2 lábújjal rendelkeznek. Ez a betegség genetikai úton adódik át az utódokra, autoszomális domináns betegségként van számon tartva, amelyet ektrodaktíliának neveznek, és amely a 7. kromoszoma deléciójából keletkezik. 3. Koponyaformázás. A koponyaformázás az ókorból eredő testelváltoztatások egyike. Célja a csontozat megnyújtása vagy ellaposítása. A formázás csupán abban a korban kivitelezhető, amikor a gyerek kutatcsal rendelkezik. Olyan régre tehető vissza ennek a módszernek a használata, hogy a kutató Krisztus előtt 9000-ben élő emberi csontvázon is megfigyelték. A legelső koponyaformázást benszülött indián törzsek végezték el az észak-amerikai kontinensen. A legutóbbi ilyen szokást a 20. századi Vanuatu emberei gyakorolták, viszont a 21. századra már ők is kezdték lassan elhagyni. A koponyaformázáshoz vagy torzításhoz tartós és folyamatos erő szükséges, ami a koponya növekedését bizonyos irányokba korlátozza. Ezek között lehetnek lapított, kúpos, kerekded vagy megnyúlt formák. Általában egy hónapos kortól 7 hónapos korig végezték. 2. Lyukasztott orr. Az indiai Zirovöldben élő apatani törzs tagjai fura kinézettel rendelkeznek. A törzsnek írásos emlékeik egyáltalán nincsenek, a története kizárólag szájhagyomány útján terjedt. A törzs nő tagjai extrém piercingeket használnak. Ezek az ordogók arra szolgálnak, hogy elcsúfítsák őket, és emellett a túlélés szimbólumaivá is váltak. Igen, jól hallottad, hogy elcsúfítsák őket. Azért kell az apatani törzs nő tagjainak csúnyának lenni, hogy egy ellenséges törzs ne rabolja el őket. Első, fejzsugorítás. Szintén egy kakuktojásnak tekinthető a listából ez az ellen, hiszen ezt a bizonyos testelváltoztató hagyományt nem saját magukon gyakorolták. Az Ecuadorban élő hivaró indiánok megölt ellenségeiken furcsa, bizarr szokást gyakoroltak. Ez nem más, mint hogy a megölt ellenségei koponyái tökölnyi méretűre zsugorítják. Az igazság az, hogy a zsugorított fejek 80%-a valószínűleg hamisított, viszont megvan az a 20%. És igen, ebben a 20%-ban zsugorított koponyák vannak. Méghozzá valódiak. Az Eretz Izrael Tel Avivi múzeumban őrzött fej annyira épp, hogy még az elhunyt férfi haját, arcvonásait és más fizikai jellemzőit is mutatja. És akkor bemutatom most azt a bizonyos eljárást. Az egész ott kezdődik, hogy levágják a megölt ellenség fejét. A levágott fejről óvatosan felszedték az arcot, a füleket és a teljes hajat, úgy, hogy az egészben maradjon.
Ezután tulajdonképpen a fej hátsó részén kiszedték az egész koponyát. Bevarták a szemhíjat és a szájat, azután az egész bőrt forró vízbe dobták. A levágott arcot a vízben fél vagy esetleg 2 óráig tartották. Ha túl sokáig főzték, akkor kihullottak a hajszálak és a szőrszálak, ha pedig túl keveset, akkor meg nem zsugorodott össze. Miután kivették a vízben, még száradni hagyták, és később felhevített kövekkel tömték ki, bekenték hamuval és a tűz fölé kötve teljesen kiszárították. Ennek a műveletnek a jelentősége abban állott, hogy azt gondolták, hogy az ellenség fejét kiszárítsák és összezsugorítsák, akkor ezzel az a megölt ellenség lelke őt fogja szolgálni. Na de srácok, köszöntöm szépen a figyelmet, én Buzakalász voltam. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, nyomjátok be a csengőt, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!